Adomány új modern eszközökkel gazdagodott a Jós András Oktató Kórház koraszülött részlege. Karácsonyi kavalkád Kisvárdán, a településen Kori sziget, mézes kalács kiállítás és jótékonysági koncert keretében egy világpremiér is várja az érdeklődőket. Kamera família, a családi értékek és a fontos pillanatok álltak a gyermekek számára meghirdetett kreatív fotópályázat középpontjában. Másfél millió forintos adományt kapott a Jós András Oktató Kórház a Koraszülöttekért Országos Egyesülettől. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Három olyan eszközzel gazdagodott a nyíregyházi koraszülött részleg, amelyek segítségével lehetővé válik, hogy az édesanyák az első naptól fájdalommentesen anyatejjel tudják táplálni koraszülött gyermeküket. Megyénkben 100 megszületett baba közül 10 koraszülött, közülük 5 intenzív ellátásra szorul. Számukra különösen fontos, hogy az első naptól anyatejjel táplálkozzanak. Nagy teljesítményű elektromos messzívó készülékeket kapott a Jós András Oktató Kórház a Naturakva és a Koraszülöttekért Országos Egyesület jóvoltából. A három eszköz összesen 1,5 millió forintba került. Ennek nagy hasznát fogják venni a kórházban, hiszen megyénkben 100 megszületett baba közül 10 koraszülött, felének ráadásul intenzív ellátásra van szüksége. Ez a három készülék azt a célt szolgálja, hogy a nagyon pici koraszülött babákat, azokat már az első életnaptól kezdve anyatejjel próbáljuk táplálni. A koraszülöttek még nem rendelkeznek azokkal a reflexekkel, amelyek segítségével magukhoz tudnák venni ezt az anyatejet. Az édesanyáknak pedig még nem tud kiürülni olyan könnyen a teljáratuk az első napokban, nehézkes az önfejés, és ezért ezek a készülékek fájdalommentesen tudják az anyatejet biztosítani, és utána ezt frissen tudjuk odaadni a koraszülötteknek. Ez az akut betegségek megelőzésében és a későbbi pszichés fejlődés vonatkozásában is nagyon fontos. A lefejt anyatej 24 órán át hűtőszekrényben tárolható. Ezt követően érdemes lefagyasztani. Ilyen formában önálló fagyasztószekrényben 6 hónapig, normál hűtő fagyasztó részében 4 hónapig tárolható. Az új adomány célja az is, hogy családbaráttá tegyék a koraszülött osztályokat, és minden lehetséges módon segítsék az édesanyákat. Ezért a mellszívó készülékek mellett kis ruhákat, takarókat és a koraszülöttek védelmét jelképező horgolt polipokat, vagyis koripot kapott a kórház. A Naturakvával közösen az egyesületünk 29 koraszülött intenzív osztályt tesz családbarátabbá. Ugye az orvosoktól és a nővérektől szakmailag nagyon minden segítséget megkapnak az ilyen koraszülött kisbabák, mi pedig így inkább a családok jólétére, vagy tehát az ő megsegítésükre helyezzük a fő hangsúlyt. Itt az anyatejes táplálást támogatjuk, volt, ahol jobb fürdőszobákat, vagy anyaszobát alakítottunk ki, vagy szoptató foteleket szereztünk be, tehát mindig megnézzük, hogy melyik koraszülött osztályon mi az, ami hiányzik, vagy ami az ott lévő családokat a legjobban tudja segíteni. A Jós András Oktató Kórház esetében a koraszülött osztály kérése volt, hogy olyan eszközt adományozzanak nekik, amelyek az anyatejes táplálást segítik. Szombatig lehet beadni az első szemeszteri diákhitel kérelmeket, és az új évben, január 15-én kaphatják készhez a megigényelt kölcsönösszeget a hallgatók, hívta fel a figyelmet a Diákhitelközpont ZRT. Kiemelték, hogy fontos figyelni a határidőre, ugyanis aki december 15-e után adja le igényét, csupán március közepén juthat a pénzéhez. Az igénylést megkönnyíti, hogy elektronikus aláírásra is meg lehet kötni a szerződést. Az e-szerződés előfeltétele az ügyfélkapus hozzáférés, illetve az igénylés Neptun rendszeren keresztül történő indítása. A 2,3%-os kamatú, szabad felhasználású diákhitel egy egész fél évre visszamenőleg is igényelhető, így akár egy összegben 350 000 forinthoz is hozzájuthat a hallgató. A 0%-os diákhitel 2 a képzési díj kiegyenlítésére fordítható, amelynek felvételével kizárólag az önköltséges képzésben résztvevő fiatalok élhetnek, olvasható az MTI közleményében.
Karácsonyi kavalkád és Kori-sziget idén is tartalmas téli szórakozást és meghitt készülődést kínál Kisvárda az adventi hetekben. A településen mézes kalács kiállítás és jótékonysági koncert keretében világpremiér is várja az érdeklődőket. Hétfőn még a búrékat rakták a helyére Kisvárda főterén, december 13-án pedig nyit is a karácsonyi kavalkád. Immáron 8. éve, hogy decemberben varázslatos hangulat, ünnepi fények, ízek és illatok és ünnepi programok várják az érdeklődőket a településen. 8 éve kezdtük el a gyertyagyújtásokat minden vasárnap, adventi időszakban, és várakozáson felülük az emberek följönnek egy gyertyagyújtásra, egy rövid beszélgetésre, elmélkedésre. Mindig van egy műsor egy helyi iskola részéről, és ugyanezt tesszük a kavalkád alatt is, hogy általában a saját szereplőinket, Kisvárda elszámolott művészeket léptetünk fel, úgymond, és ők vonzák az embereket. Nyilván a kavalkádnak lényeg az, hogy kicsit az emberek együtt legyenek a főtéren, együtt készüljenek a karácsonyra, beszélgessenek, és tényleg egy olyan közösség alakuljon ki, aki büszke a kisvárdai identitására. A jégpálya is már közel készen állt a nyitásra hétfőn. A Kori-sziget tavaly nyitott meg először Kisvárdán, idén pedig egy duplájára növelt, 675 négyzetméteres jégfelület áll rendelkezésre a téli szórakozáshoz. Nagyon jó, hogy ez is elkezdtük. Voltak próbálkozásaink egy-két éven keresztül, tehát kisebb pályákkal, de azt kell mondjam, ez egy korszerű pálya, korszerű lehetőség, csodálatos környezetben a Vártó szigetén. Tehát ettől azt hiszem, hogy nem kell szebb környezet, ahol megint csak fiatalok, idősek együtt lehetnek, jól érzik magukat, kikapcsolódhatnak, és az is egy jó feltétel az ünnepek alatt. Kisvárdán az adventi programok sorában idén is megtalálható a december 2-án nyílt mézes kalács kiállítás. A különleges tárlat december 16-áig látható. Egy világpremiérnek is otthont ad a város. December 15-én a Kisvárdai Fesztiválkórus és a Miskolci Szimfonikus Zenekar közös karácsonyi koncertjén először itt adják elő Michael John Trotta glóriáját. Okos zebra kerül az északi temető Korányi Frigyes út felőli bejáratához. Az újítás révén a szenzorok érzékelik a gyalogos zebrához érkezését, és ezt az úttest burkolatába süllyesztett ledek felvillanásával jelzik az arra közlekedő járművezetőknek. Emellett a gyalogosokra figyelmeztető útburkolati jelzéseket is felfestik, amelyek a vezetőket fokozottabb óvatosságra intik és figyelmeztetik, hogy olyan sebességgel közelítsék meg a kijelölt átkelőhelyet, melyel elsőbségadási kötelezettségüknek eleget tudnak tenni. A városi közgyűlés jóváhagyása után el is kezdődött a rendszer kiépítése. A családi értékek és fontos pillanatok álltak a gyermekek számára meghirdetett Kamera Familia kreatív fotópályázat középpontjában. A nyertes műveket és alkotóikat a Megyeházán díjazták. Az ünnepségen elhangzott, napjainkban kiemelt figyelmet kell szentelni a családi értékeknek, amelyek nem csak saját életünk, hanem Magyarország jövője szempontjából is meghatározók. Gyermekek által készített fotók sorakoznak a Megyeházán. A Hieroteusz Egyesület által meghirdetett Kamera Familia pályázatra alsós kisdiákok képeit várták, melyek a nyár egy fontos családi pillanatát kapták el. Az első helyezett Simon Dominiknak közös balatoni nyaralásuk jelentett felejthetetlen élményt. Siófokon voltunk a fordított házba, és akkor az meg volt így fordítva, és nagyon jó volt, mert fejjel lefelé volt minden. A díjátadón a megyei kormányhivatal főigazgatója a családi értékekre hívta fel a figyelmet, kiemelve, hogy ezek jelentenek biztos alapot az életben. Magyarország legfontosabb alkotó eleme a család. A család az a legkisebb közösség, ami a szeretet közössége, és valóban el kell tudni azt mondani, hogy családok nélkül nem csak egy megye, hanem egy ország is gyenge és erőtlen. Látni kell azt, hogy mind a munkahelyek számára milyen fontos az, hogy kiegyensúlyozott kollégák dolgozzanak, és a hivatal szempontjából is elengedhetetlen az, hogy a családok otthon, nyugalomban és békében tudjanak együtt lenni, annak érdekében is, hogy minden kolléga ezáltal kiegyensúlyozott és jó teljesítő képességgel bír. A családok évét nem csak idén, hanem minden évben ünnepelnünk kellene, hangsúlyozta a megyei közgyűlés elnöke. Sesták Oszkár úgy látja, napjainkban sokkal nagyobb hangsúlyt kellene fektetni arra, hogy a családi értékek több teret kapjanak a nyilvánosságban. Az a meggyőződésem, hogy a családokat is reklámozni kell, a családi értékeket is reklámozni kell, hiszen a médiából, az egész környezetünkből, a reklámokból,
az áramlik minden csatornán felénk, hogy valósítsd meg önmagad, szólj arról az élvezetről, arról a termékről, amit meg tudsz szerezni, és akkor azáltal éred el a boldogságot. Ez korán sincs így, akik családban élünk, tudjuk, hogy a igazi boldogság a családokban lakozik, és hogyha minden más reklámoznak, akkor a családokat is reklámozni kell. Sesták Oszkár hozzátette, éppen ezért fontos a családokat érintő nemzeti konzultáció, mely, mint mondta, mindenki számára lehetőséget biztosít arra, hogy elgondolkodjon nem csak saját, hanem Magyarország jövőjéről is, és aktívan tegyen is érte. Ezentúl hangos könyv segíti a vakok és gyengén látók külföldi utazásait. A Hang élmény nevet viselő angol-magyar és német-magyar turisztikai kiadvány önkormányzati támogatással jött létre. A CD hangját Csiki Nándor, a Nyíregyházi Egyetem oktatója, valamint az intézmény két hallgatója, Mikó Tímea és Csabai Péter biztosította. Új turisztikai kiadványt készített a Vakok és Gyengénlátók Egyesülete. A hangélmény nevet viselő CD Nyíregyháza önkormányzatának támogatásával jött létre 355 ezer forintból szakértők bevonásával. A Nyíregyházi Egyetem oktatója Csiki Nándor szerkesztette és fordította, aki évek óta a Vakok és Gyengénlátók Egyesületének önkéntes segítője. Maga az ötlet az a tavalyi év 2017 nyarán merült fel, akkor kezdtünk el gondolkodni azon, hogy hogy készüljön el, hogy nézzen ki. A felvétel idén januárban készült, az angol és a német idén augusztusban. Ezek után mindig még van némi utómunka, meghallgatjuk, mi az, ami javítandó rajta, mi az, ami hiányzik, esetleg pótlandó, és ezt az évet vette tehát igényben, de hát természetesen csak így foltokban, pontokban. A hangélmény CD változatához készült egy 25 ezer karakterből álló leírat is. A digitális kiadvány a látássérültek számára hiánypótló eszköz, ha külföldi utazásról van szó, de azoknak is hasznos lehet, akik szeretik a hangoskönyvek nyújtotta kötetlenséget. A közel 70 perces hanganyag speciális dialógusokat tartalmaz. Különböző szituációkat hallgathat, aki megrendeli ezt a kiadványt, angol és magyar fordítással, német nyelven és magyar fordítással, arra vonatkozóan, hogyan lehet külföldön boldogulni, például látássérültként egy repülőn, egy étteremben, vakvezető kutyával külföldön. Ezek speciális élethelyzetek, és hozzátartoznak ilyen tipikus ködlési folyamatok. Például, ha bemegyünk egy boltba, akkor mi látássérültek nem azt mondjuk, hogy szeretnénk megnézni, hanem szeretnénk megfogni, megérinteni. A kiadvány szinte teljesen elkészült, az utolsó simításokat végzik rajta. A munkálatok befejeztével a tervek szerint minimális jelképes összegért juthatnak majd hozzá a látássérültek. Tavalyhoz képest biztosabb anyagi körülmények között készülnek a magyarok az ünnepi szezonra, derült ki egy friss felmérésből. Az MTI beszámolója szerint csökkent a túlköltekezési hajlandóság, és kevésbé aggódnak az emberek amiatt, hogy miből veszik meg az ajándékokat. A kutatásból az is kiderült, hogy jelentősen csökkent azok száma, akik kölcsönt vesznek fel a karácsonyi bevásárláshoz. Tavaly még nagyjából minden ötödik ember élt ezzel a lehetőséggel, míg idénre 16%-ra csökkent azok aránya, akik kölcsönből is finanszíroznák a bevásárlást. A háztartások javuló pénzügyi helyzetét mutatja az is, hogy egyre kevesebben érzik úgy, hogy a január az év pénzügyileg legnehezebb hónapja. Tavaly még minden második magyar tartotta így, 2018-ban azonban már 40% körülire csökkent ez a mutató, derült ki a felmérésből. Többek között a négyszeres olimpiai bajnok úszó Darnyi Tamás és a szintén olimpiai bajnok ökölvívó Kovács István neve is szerepelt azokon a cipős dobozokon, melyek tartalmát a Kántor Jánosi Móra Ferenc Általános Iskola tanulói kaptak meg. A Magyar Diáksport Szövetség által indított Egy cipőben járunk program keretében ismert emberek ajánlottak fel sportcipőket hátrányos helyzetű gyermekek számára. A Magyar Diáksport Szövetség a társadalmi felelősségvállalás jegyében szeptemberben indította el Egy cipőben járunk elnevezési programját. Ismert embereket, sportolókat, színészeket, zenészeket, valamint sportegyesületeket, szervezeteket kértek meg arra, hogy ajánljanak fel egy pár sportcipőt hátrányos helyzetű gyerekek számára. A gyűjtés november végén fejeződött be, a szervezők minden megyében egy iskolába juttatják el az adományokat.
Közel 600 pár cipő jött össze, a kollégák most december elejétől karácsonyig minden iskolába, megyénként egy iskolába eljutatják a cipőket. Gyakorlatilag három dolgot vettünk figyelembe, a diákolimpián való szereplés, aktivitás, a hátrányos helyzet, illetve a netfit eredményeknek a mérése, tehát ebből a hármasból jött ki egy metszet, és így jutottunk el ide Kántor Jánosiba is. Kántor Jánosiban 19 gyerek vehetett át egy-egy pár sportcipőt a Diáksportszövetség akciójának köszönhetően. Bízunk benne, hogy azért egy kicsi motivációt jelent majd minden gyereknek, aki most kapott egy-egy cipőt, akár a sport terén, akár a tanulás terén, akár pedig csak a saját kis komfortérzetük terén is, hiszen valóban olyan hátrányos helyzetű gyerekek kapták most ezeket a cipőket, akiknek talán nem túlságosan könnyű megteremteni azt a lehetőséget, hogy olyan felszerelésben lépjenek be egy tornaterembe, amiben ők szeretnének, és azt hiszem, hogy ebben mindenképpen most tudtunk segíteni. A Kántor Jánosi Móra Ferenc általános iskolába 180 gyerek jár. A diákok szívesen töltik sportolással is az idejüket. Országos megyei versenyekre sajnos nem tudunk gyerekeket delegálni, de a környező települések sportversenyein nagyon szívesen részt veszünk, és ez bevált gyakorlat a társintézmények között, illetve a gyerekek szakköri keretekben, sportfoglalkozásokkor használják a tornatermünket, és nagyon szívesen sportolnak és vesznek részt különböző sporteseményeken. Az intézmény vezető elmondta, az alsó tagozatosok között a játékos sportverseny a legnépszerűbb, a felső tagozatos fiúk pedig a futballt részesítik előnyben. Hagyományos karácsonyi ünnepséggel zárta az évet a Nyíregyháza Spartacus Bozsik Akadémia. A Continental Arénában fiatal futballisták és edzőik vehettek át elismeréseket az idei esztendőben nyújtott teljesítményükért, valamint jó tanuló, jó sportoló díjjal jutalmazták azokat, akik nem csak a pályán, hanem az iskolapadban is kimagaslót nyújtottak. 337 és 19 év közötti fiatal futballozik a Nyíregyháza Spartacus Bozsik Akadémia színeiben. Az intézmény célja az, hogy ne csak futballistákat, hanem embereket is neveljen, és közülük minél több fiatal kapjon szerepet a spari felnőtt csapatában. A keddi évzárón a labdarúgók mellett edzők, szülők, stábtagok voltak ott a Continental Arénában, ahol Kisbaranyi Sándor, az akadémia igazgatója elmondta, idén 7 játékos kapott profi szerződést a Nyíregyháza Spartacustól, ami jó visszaigazolása a tavasszal megkezdett munkának. A legfontosabb, hogy amit erre az évre terveztünk, azt elvégeztük. Az, hogy milyen eredménnyel az utánpótlás képzésben hosszú távon fog majd kiderülni. Ezt a mai napot arra szántuk, hogy egy picit megálljunk, és elismerjük azokat a teljesítményeket, amelyek az évben akár a kollégáink részéről, akár a játékosaink részéről kiemelkedőek voltak. Én bizakodó vagyok, hiszen elvégeztük, amit szerettünk volna, és várjuk a következő évi kihívásokat. Az évzárón ott volt a Magyar Labdarúgó Szövetség elnökségi tagja, Nyilasi Tibor is, aki már nagyon várja, hogy nemzetközi klasszisok kerüljenek ki az akadémiákról. Az infrastruktúra rendben van szerintem. A gyerekek méltó és kiváló körülmények között tudnak most már lassan az egész országban a futballal foglalkozni. Most már igazából azt várom, hogy ezekből az akadémiákból, vagy sportiskolákból, egyesületekből jöjjön ki egy-egy olyan tehetség, akik aztán egy olyan pályafutást járnak be, amely után elmondhatjuk, hogy a magyar futball ismét lábra kap. Tehát először Magyarországon, majd külföldön egy neves profi csapatban láthassunk tényleg egy igazi magyar gyereket. Hát várom türelmesen, de most már ideje lenne. A korábbi 70-szeres válogatott játékos szerint a gyerekek ma is szeretnek focizni, viszont mindenkinek alkalmazkodnia kell a megváltozott körülményekhez. Amikor én visszagondolok az én fiatalságon, akkor most mindig jajgatok, ezek az mi időnkben ez volt. Tudomásul kell venni, hogy a mi időnk lejárt, és ezek a fiatalok más körülmények között, más közegben másképp szocializálódnak, és hát ebbe kell őket segíteni. Szóval a siránkozásból elég, inkább ezeket gyerekeket inspirálni kell, és nagyon szeretnek futballozni. És nagyon szeretnének olyan edzőkkel dolgozni, akik hitet adnak nekik, akik a szakmaiságban segítenek nekik, akik révén el tudnak jutni oda, ahova szeretnének. Az évzáron díjakat vertek át a legjobban teljesítő játékosok, a legeredményesebb edzők, valamint jó tanuló, jó sportoló elismerést kaptak az arra érdemes fiatal futballisták. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer, röviden.
Magyarországon minden tizedik újszülött koraszülöttként látja meg a napvilágot. Az ellátás javulásával az egyre kisebb, akár 500 gramm alatti súlyú babák túlélési esélyei is nőnek. Számukra különösen fontos, hogy minél hamarabb anyateljes táplálást kapjanak. Ezt a célt szolgálja az a három új, 1,5 millió forint értékű elektromos melszívókészülék, amelyet a Jós András Oktató Kórház koraszülött részlege kapott a Koraszülöttekért Országos Egyesülettől. Kisvárdán az adventi programok sorában idén is megtalálható a december 2-án nyílt mézes kalács kiállítás, mely december 16-áig látogatható. Emellett karácsonyi kavalkád, kori sziget és jótékonysági koncert is várja a város központjába látogatókat. A családi értékek és fontos pillanatok álltak a gyermekek számára meghirdetett Kamera Familia kreatív fotópályázat középpontjában, amelynek nyertes műveit és alkotóikat a Megyeházán díjazták. Az ünnepségen elhangzott, napjainkban kiemelt figyelmet kell szentelni a családi értékeknek, amelyek nem csak saját életünk, hanem Magyarország jövője szempontjából is meghatározók. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták december 12-én szerdán. Friss hírekkel holnap este várjuk majd Önöket. Tudósításainkat addig is elérik a honlapunkon. Én munkatársaim nevében is köszönöm a figyelmüket, a viszontlátásra! Holnap változóan felhős időre számíthatunk. A térségünk felett található hideg légörvény gyengül, illetve távolodik. Hideg, változó, többnyire alacsony nedvességtartalmú levegő áramlik fölénk. Az előttünk álló éjszaka változóan felhős idő várható. Néhol havas eső, havazás is előfordulhat. A változó irányú szél gyenge vagy mérsékelt marad, reggelre általában -4 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben közepesen felhős és erősen felhős időszakok váltakoznak. Számottevő csapadék nem valószínű, a változó irányú szél gyenge vagy mérsékelt marad. Délutánra 2 fokig emelkedik a hőmérséklet. Hideg és meleg fronti hatás egyszerre érvényesül térségünkben. Pénteken egyre több felé megnövekszik a felhőzet, és délutántól délnyugat felől havazás kezdődik. Szombaton a jobbára borult égből az ország legnagyobb részén számítani lehet havazásra, a Tiszántúl keleti részein helyenként havas eső, eső is előfordul. Vasárnap a csapadékzóna kelet felé helyeződik, nyugat felől vékonyodik, szakadozik a felhőtakaró. A jövő hét elején ismét erősen felhős idő lesz a jellemző, hétfőn több helyen várható hószálingózás, kisebb havazás, a hét közepén néhol valószínű hószálingózás, szitálás, ónosszitálás. A csípős éjszakákat az ilyenkor szokásosnál hűvösebb nappalok követik.